szevasz, brékó, a központ beszél, a forgalom irányító. A lököm az infót a mixpult mögül, kibaszottul fontos munka az enyém. Jobb lesz, ha nem közbelém, mert felemelem a buszjegy árát, vagy lecsökkentem a járatok számát. Tudod, a vállalatnál mögöttem százak állnak, és én vagyok itt, az óriási, eszetlen nagy király. De az ica, a 8 általánost végzett ica, a jegyáruk sétását abba hagyja. Hátra csalogatom a budiba, és meghívom egy túrós fagyira. Nem pofázik, hogy 30-an állnak a sorba, mindegyiknek egyenként a kurva anyja. De faszomat kolbászolott az öreg tata, az egy biztonsági sáv, a húzzon a faszba, vén hülye buzeráns bunkó, hogy baszna el a 3-as metró. Jó béke minden ellenőrnek, buszsofőrnek, BKV-s testvérek, egyesüljetek! Piros kar szalag, a bőrötök alá nyúl, meg van-e érvényesítve? Boki-toki, szevasztok geci, itt állok, jönnek a faszopó pitjáner tetvek, mozgó lépcsőn utasok, nesze geci. Baszott nagy a tömeg mindig, de a BKV-ra sajnálják a lép. Beugatnak, visszaszólnak, praktikáznak és fikcióznak. Kurvából a rekkek így nyomulnak. Tiki-taki taktikát árulok itt el, hanem azokkal stressz, nacis, holdjáros, púderes, rocsos, rakurt pinák. Ha jönnek, s a faszom egész nap feláll. Tiszta megfolyás, kis gatyám. Jegyük, bérletjük meg ugye nincsen, szó nélkül még be sem nyalnak, pláne hogy nem ingyen és bőnyállal. Na meg a sok üszkös hajléktalan, ki van a picsájuk, s az össze aszalodott nyeszlet faszuk. De legalább ők nem pofáznak, s az utasokkal egyszer-kétszer analizálnak. Leköpködik őket, oda húgyoznak, szarnak. A sok tahó geci tőlük hány ingert kap? Na végre már megint beesett valaki a metró alá. Elgázolt a halálba, picsába, szevasz. Tiszta pánik, hőbölög a tömeg, úgysem hívunk mentőt időben. Oki-toki, kapcsollak! Rálépnek a fékre, kirepülek csecsemő, rámegyek a busszal vagy kilóhusszal. A gyere ide, azt mondd a szemembe, miért nem lehet befogni azt a kibaszott kapaszkodót. Tanuljátok meg, hogy itt kapaszkodni kell, ne csak középen szálljatok fel. A többi ajtó meg dísznek van, nem te meg ne bámulj, tapasztalt nyugdíjas. Gyere, lyukasz ki a jegyet, találd meg a helyet, mert kanyarodok és felborul a szatyrod. Jelezzél időben, mert becsukom a szajtrod. Bazzeg, mi ez a büdös? Egy hajléktalan börtös, fürdőköntösebb, mi a fasz ez rajta? Szerintem ma már telibe szarta. Voltál vonalja a betérden, amikor még folyékony voltál. Ne képzeld a hátsó ülést a hajlékodnak. Kemény ez a munka, szétbasz az ideg. Buszsofőr vagyok, azt nem mindenkit elviszek. Látok, 5-ösből 2-esbe. Mit csinálsz a földön? Barokkul. Azért, mert vak vagy, meg kapaszkodni lehet. Hányszor szóljak a kutyák miatt? Mertek a dögök egy gyalog a picsába. Úristen, fagyizolod. Mit kérdez kisfiam, ki vagy te itt? Azonnal szálljál le, akkor van mindeni. Sok hülye utas, minden nap bebaszott agyam. Pedig ki van írva minden szabály. Az egyik oda jön hozzám, megkérdezi, hol van a Pilóta utca. Ne legyek ideges, ott van bassz, a táblán faszfej. Na verdade, eu fiquei muito difícil correr atrás, que andar e buscar esse espaço. Que alguém fez muito pelo skate blues foi o Magal. Ele correu atrás, teimoso, brigou com um monte de gente, mas conseguiu. Parabéns mesmo. Agradeço aí a todos que vieram, pessoal da Drop, agradeço aí a todas as marcas aí que estiveram envolvidas no evento. Muito obrigado aí aos atletas profissionais.
Gugu, o Foguinho, o Brasília, o Galera, os amadores também, o Marreco da Possível, Jorge aí que tem um super trabalho aí, hein, Jorge? Parabéns pelo trabalho também, agradecer aí.